a mai videóban és akkor szerintem is el, hogy ilyen sushi valamivel fogunk menni. És úgy volt, hogyha visszhangzott, és akkor ebben most menjünk bele a chapter 1-be. Tudni kell rólam, hogy én ezzel már egyszer játszottam, és 90 pontot szereztem, és ezzel már játszottam. Igen. Arról szól a játék, hogy nem. Nem horror, vagy talán horror, nem tudom. Nem kell félni. Ők cukik a szörnyek, akik meg akarnak ölni, de mindegy. Nem. Ennek nem lesz folytatása, ebben ilyen a kettős a semmi, szóval úgy az árakat majd összegyűjteni, önként fog neki, mit kell, és ez az megkapni, szóval ezeket kell majd odavinni. Itt lehet, hogy a felesleges, és legyen a rizs, legyen a fát, és ide pedig a minden. Próbálom meg kell tenni hozzá, és akkor vissza kell menni. Észrevett. Szörny. Csúnya szörny. Meg kell várni, amíg 3 perc. Minden 5 vagy 4 percet adnak, és miután ez megfőtt, azután meg kell fogni, el kell rakni egy tányérra, a tányért meg kell fogni, és oda kell vinni. Akkor ide bevisz, és akkor kapok. Ki kell vinni. Én pedig akkor most megyek a hínárért, és próbálok nem meghalni. Most ilyet is. Már meg volt egyszer is? Jaj! Itt van mögöttem. Segítség! Látjátok, hogy ilyen piros? Ez azt jelenti, hogy már nagyon mögöttem van, és el akar kapni. Nem kapott. És akkor ide be kell tenni a hínárt. Nem oda, ide. Ez ilyen hínár is. Hát úgy, ahogy a rizs. Akkor ezt tesszük, és akkor ezt tesszük. És úgy mondok, hogy ide be, és
is szörnyek vannak. Itt szörnyek vannak belül. Akkor ne beszéljünk minden csatornán, jó? Na. Júj. Én is majdnem meghaltam, mégis meghaltam, mert nem jártam. Hát akkor azért mellett, hogy a Isten nem vitted ki az ember, vagy a szörnyeket. Köszönjük. Vagy nem vitte még be a hínát. Igazából akkor ad úgy feladatot, hogyha megették az ember. Na, ugye látjátok, hogy nekem ott itt sushi kell csinálnom. Én amúgy egyáltalán nem vagyok jó. És ezt így berakjuk. Így, már egybe is van, és ez is van a sushi. 11 és 19 kell. 14 van, és mindjárt jó, mindjárt meg vagyunk. És akkor még egyszer kell csinálnom ugyanazt a sushit. Meg tudták, hogy én ennyire jó vagyok ebbe a sushiba. Na, de legalább... Hát, ez van. Én is béna voltam. Parancsoljon, hogy mit szóltak hozzá. De jó volt, nem lesz ez. Jó, és akkor megvan a hínár is, megvan a rizs is, és akkor meg akarok pizzát csinálni. Vagy mint hogy amúgy ezeket a zöld emberkéket én most nagyon bírom, mert amúgy nagyon cuki néznek ki. Nekem is lett egy ilyen skinem. És most szólok, az a skin, ez a zöld skin, ez még ilyen semmennyire bukszok, és még ilyen be kell lépni egy kérdés játékba, a Crowford Gardenbe, és ott meg kell találni. Ugye? Én is azt mondom az utóbbi pár percben. Majd akkor lesz a játék, amit megtudok. Na most már csak egy valamit kell bevinni, és meg is tudok. Kaptam egy részt. Meg is vagyunk. Következő skin. Köszönöm. 30 coin kaptam. Nem mindegy. Szóval annyi a lényeg, hogy ennek most jönni fel egy szint, nem tudom, hogy mi. Nem megfelelő. Mi készített, de én kelljen. Nem mindegy. Ó, azt meghal. Jaj, most a kisebb. Aha, így csak hát én izétől. Akkor tudod, igen, még akkor tudod meg szerzni a halat, hogy nem essen le. Igen, kell hal, hínál és rizs. Nézd, megyek a halért, mert én szintén félek. Jaj, beleestem a halba, azért hívják a polifért.
tudom, nem közben is kell számolni visszafelé. Nem tudok mozdulni. Persze, így meghalok. Ettől nem bírok nem mozdulni. Egyébként kedves hallgatók, na szóval mindenre 4 percünk van igazából. Szóval, hogy jönnie kell a szobnak, mert merre. Csak engem kell oda jönni. Mögötted jött. Nagyon azért. Hát, pár percen még azt mondta, hogy tetszett. Pár percen még azért azt mondta, hogy tetszett. Jó, megvan a hal. Megvan a hal. Köszönöm. A halat én most gondolom, megvettek még fel egy rést, mert mindig 2 dolog lehet nálunk, igen. Ó. Oh. Az rossz. Tudsz engem nézni? Akkor nézem. Na, nekem az egyetlen egy ilyen külön üzem. Akkor leteszem ide még ezt a halat, ezt felvágja, én pedig megyek a kínálért. Piros lesz, én megfogok. Nem. Előbb még azt mondtad, hogy utálod. Hát azt én tudom, te ugrottál bele. Nem lehet, mert ha beugrasz, akkor meghal. Hát odaállsz a pelemhez, mert nem tudom, hogy lesz még egyszer egy ilyen halas feladatom. Én biztos lesz. És akkor itt van a rizs, és itt fogom összekeverni. Itt van a rizs, itt van a hal, és itt van ez. És itt van. És akkor most visszük a szörnyeknek, akik éhesek. Fogadták nekünk. Na mi a következő felcsón? Egy giliszta és egy kínál. Miért kell giliszta? Minek kell nekem giliszta? Na, itt van. Itt a halatlan. Nem szabad és akkor megint felveszem a rizst. Szívesen. De nem tudod megcsinálni, mert meghaltál. Azért, mert nem tudom miért jön, csak úgy. Vagy lehet, hogy leírja, hogy miért jön, csak én hülye vagyok, és nem tudok angolul. Mert mentes vagyok. Most megtudtak így után, hogy miért nem tudok angolul.
én már németet tanulok. Hát én nem tudom angolul. Én többet tudok angolul, mint magyarul. Na, de akkor te tudsz nekem fordítani, nem? Most kezdted az angolt? Tori Master össze 5000. Master 5000. Nori Mr. 5000. Nem tudom, hogy kell kiejteni. De van is van, és akkor vigyük is. 9. És 9 még. Csak ez majd mindig egyre kevesebb, mert mindig egyre több helyre kell menni. Egy hal meg egy rés. Nem hinném, hogy ez egyre könnyű lesz, de ez mind gondoltok. Mert egy életet már elvesztettem. Nem egyszer, de beleestem a halakhoz, nem akartam tenni a és leestem. És nem akart meghalni a karakterem. És most is meghaltam. De így nem megy ez a játék. De az, hogy 3 életem van. Hogyha meghalok, vége ennek a videónak, és fel kell iratkozni. Hogyha ezt a szintet túlélem, akkor lájkolni is fel kell, hogy iratkozzak. Hogyha fel vagytok, akkor csak lájkolnotok kell. És írjátok meg, hogy folytassam el ezt a játékot, vagy sem. És van egy nagy hírem, hogy hamarosan ki fog jönni az első shortsom, és ezt is meg lehet majd nézni. Mert minden YouTube videót meg lehet nézni. Na, hamarosan ki fog jönni az első shortsom. Jó, hát, hogy de felgyorsítok. Ezt felgyorsítok. Egy életem van, és van videót kaptam. Nem nekem most egy életem van, mondom, lépés kell. Ha én meghalok. Halni itt. Na. Igen, megélek. De meg fogok halni. Aztán mindig nagyon vissza, mert meg fogok halni. De ezért fogok meghalni. Ennyi lett volna a videó. Azt a videókat látjátok, és ne felejtsetek. Nem akarok.
egy videó, nem tud teleportálni.